Megvan részegedve, ne? No, Tesco. Hey! Tudod, milyen részeg volt az este? Alig hoztam be a házba én. Ne. Hát te másodnapos vagy vagy. Állj meg, maradj ott. No! Állj meg, Tesco. Állj meg, mert adunk neked alma le. Hát kicsi barátom. Hát meg részegedik az este. No! Te a fejed ne! Nézd meg, ne! Hát bolondtál! Hát meg vagy részegedve, hol az anyád valagába jártál? Te hol jártál, bazd meg? Na nézd vissza meg kell, Tesco. Elfalom a valagadat. Na, maradj itt egy csendben. Állj meg. Hey! Hoppá, állj meg. Hozzunk neki ilyet. Tedd is szukkot, nem? Hát ő szereti. Na. Blög, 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 blög. Tehát tudod, milyen részeg volt az este? 3 kicsi kutyával kellett hazahozzam. 3 kicsi kutya. Remélt magyarul, adtam 10 lányt neki. Igyon meg egy szukkot. És ő megrészegedett. Hát te szabad ilyesmit maci csinálni. Hát na nem baj, hát én most lerakom. Úgy. De hogy basszol. Vissza kell akarok a hájdra, én morénak, te úgy meg vagy. Jó, mit ettél, bazd meg? Ne. Ne süsd le a fejedet, ha ibás vagy. Nézd a szemedben, mikor veled beszélek. Így ilyen ne történjen meg, még egyszer. Na, búcsúzzál a Tesótól. Hello, Szabi. Hello, hello. Kész, vége.